vizekben bővelkedő akvinkum szerencsés helyzetben volt, környékén jó minőségű források fakadtak. A település vízellátásában a legfontosabb szerepet a polgárvárostól északra elterülő forráscsoport játszotta. A mai római strandfürdő területén Póci Klára 1963-ban 14 kutházat tárt fel. A kutakba az egykor itt lakók áldozati ajándékokat, aranygyűrűt, érmeket, szobrokat dobáltak be. A vizet pilléres alépítményű vízvezeték vezette déli irányba a katonai tábor felé. Ennek maradványai a Szentendrei úton ma is láthatók. Valószínűleg erről a vízvezetékről történt a nagy közfürdő, a polgárváros legnagyobb fürdőjének vízellátása is. Felszínen látható maradványait 1823-ban Németh Sándor írta le. 1881. június és júliusában tárta fel a fürdő nagy részét Hampel József. A déli épületrészt a következő évben Torma Károly ásatta ki. A fürdő egy klasszikus, 3 hideg, langyos és melegvizes fürdőrészből áll. A fürdő a polgárváros 2 főútjának meccéspontjában, központi részen helyezkedik el. A bejárat előtt egy portásfülke látható, a Capsariusnak, a díjbeszedőnek a fülkéje. A római korban ugyanis nem volt ingyenes a fürdő használata, hanem érte valamilyen összeget, pénzt kellett fizetni, de a Krisztus előtti és utáni első századból származó itáliai források szerint ez az összeg alacsony volt, férfiak számára ott 1/4 bronzpénzt kellett fizetni, a nőknek pedig a dupláját. Egy második századi forrás már némileg magasabb összegről, de szintén a nők számára magasabb díjról számol be. Lépjünk be a fürdőbe. A fürdőbe egy nagy széles kapu vezetett. Küszöbköve jól lekoptatott, a küszöbkövön lévő furatok azt mutatják, hogy nagy kétszárnyú ajtó vezethetett be az épületbe. Az első helység, ahová beérünk, vagy egy nyitott, oszlopsorral övezett udvar volt, vagy pedig egy fedett helység, úgynevezett Basilica Termarum. Tulajdonképpen mind a kettő mellett szólnak érvek. Akár ez volt, akár az, ez a helység a gyülekezésnek, a várakozásnak adott színteret, sőt, kisebb helyigényű sporttevékenységeknek is teret adhatott. A rómaiaknál ugyanis a fürdést mindig egy kis testmozgás vezette be. A bejárattal szemben egy átépített helység helyezkedik el. Ide a hidegvizes fürdőből vezető szennyvízcsatorna haladt, elképzelhető, hogy először közvécéként funkcionált, később azonban egy fűtött helységé, talán öltöző helységé építették át, amit latinul apoditériumnak neveztek. Ha követjük a padló alatt húzódó szennyvízzel vezető csatornát, akkor az első fürdőhelységbe, az úgynevezett frigidáriumba jutunk. Menjünk át, itt látjuk, hogy ez a küszöbkő különösen le volt koptatva. Ez a helység, ez az első helység fűtetlen volt, a keleti oldalán szintén egy öltözőhelység, méghozzá eredetileg fűtött öltöző. Nyugati oldalán nagy széles medence volt. Nézzük meg a medencét. A medence hidegvizes volt, a feltáráskor még homokkőlapokat találtak az alján, a medence oldalait pedig teradzó borította. A teradzó habarcsból és apró kavics, illetve tégladarabkákból, valamint porrá tört téglából készült. Ezt 3 rétegben vitték fel a falra, egy durvább, egy közepes és egy nagyon finom rétegben. Ennek nagyon szépen megvoltak a feltáráskor a maradványai, ma már azonban csak nyomait látjuk. Ez némi vízszigetelő szerepet biztosított a medence falán, bár folyamatosan fel kellett újítani. A medencéből szennyvízcsatorna vezette el a vizet. A római kori szennyvízcsatornák általában a régészek számára nagyon jó lelőhelyek, hiszen rengeteg elveszített tárgy került elő belőlük. Római fürdőkben ilyen szennyvízcsatornákból ékszerek, női hajtűk,
esetleg a fürdőolaj tárolására szolgáló edénykék darabkái kerültek elő. Ha keleti irányba megyünk, egyrészt újra szemrevételezhetjük a fűtött öltözőt, másrészt pedig egy zsilipelő helységen keresztül a fürdőnek a legforróbb részeibe érkezünk. Vessünk most egy pillantást az eredetileg fűtött öltözőre, majd pedig forduljunk meg, és lépjünk be a szaunába. Ez egy úgynevezett száraz szauna, finn szauna volt, amelyet a rómaiak szudatóriumnak neveztek. A padlója alatt láthatjuk a római padlófűtésnek a maradványait, a kis pilléreket, oszlopokat, amelyek itt Aquincumban trahitkőből épültek, és ahogyan látszik, nagyon megégtek és szétmentek. A szaunázás után térjünk be a langyos helységbe, a tepidáriumba. Itt egykor körülbelül 22-25 Celsius fokos hőmérséklet volt, nyugati oldalán a hidegvizes fürdőhöz hasonlóan itt is medence volt. Padlója alatt pedig itt is látjuk a felső lebegő padlót tartó oszlopocskáknak, pillérkéknek a maradványait. A tepidáriumból vezetett át az út a gőzfürdőbe, azaz latinul a káldáriumba. Ez a helység, ez egy magas páratartalmú, magas hőmérsékletű helység volt, úgy is mondhatnánk, hogy egy török gőzfürdő. Itt nagyon jól látszanak az egykori padlófűtésnek a maradványai. Mi lemegyünk az alsó padlószintre, ahol hajdanán a forró füstgázok gomolyogtak. Ezen sorban, sűrűn trahit oszlopok álltak, ezek tartották a padlót. Ha visszanézzünk a szudatórium irányába, akkor látjuk azt a lebegő padlót, ahol a fürdőnek a látogatói járkáltak. A padlót tartó pillérek mellett, ha elmegyünk, akkor megnézhetjük a fűtőcsatornának a maradványait. Ez nagy trahit kövekből készült, tetején pedig egykor bronz boiler volt, amelyben vizet melegítettek a fürdőmedencék számára. A csatornában pedig fa vagy faszén égett. Ennek égésével keletkező forró füstgázok és az általuk felmelegített levegő a kémények keltette húzat miatt a trahit pillérek, oszlopok között gomolyogtak, és fokozatosan felmelegítették a padlót. A padló nagyon vastag volt, itt látjuk a maradványait, most pedig a falak mentén húzódó üreges téglákat, illetve ezek helyreállított változatait szemlélhetjük meg. Itt látunk néhány ilyen üreges tégladarabot, amelyet tubulusnak nevezünk. Ennek a szerepe nem csak a fal fűtése volt, hanem egyfajta szigetelő réteget is képeztek a hideg kőfal és a meleg, magas páratartalmú belső tér között. Ha tovább megyünk, akkor újra láthatjuk a fürdőnek a felépítését, tehát a padlót tartó trahit pilléreket, az azokon lévő kőlapokat és a 30 cm vastag teradzó padlót, amin az egykori fürdőzők jártak. Ennek a felfűtése sokáig tartott, viszont ha egyszer már felmelegedett, akkor nagyon sokáig megtartotta a hőt, tehát úgy működhetett, mint egy kifordított cserépkályha. A fürdőnek a hőjét, a káldárium fűtéséhez használt hőt, aztán kis boltozott nyílásokon átvezették a középső helység, a langyos helység, azaz a tepidárium padlója alá, így tulajdonképpen a káldárium fölfűtésére használt maradék hővel fűtötték fel a langyos helységet, azaz a tepidáriumot is. Nézzünk vissza a káldáriumra, és látjuk a felépítését. A káldárium keleti és nyugati oldalán egy téglalap alakú medence volt, a déli oldalán pedig először egy félkör alakú, amit később szintén téglalap alakúra átépítettek. Most pedig a kazánházon keresztül elhagyjuk a helységet. Ebben a részben régen a fűtők, a fornakátorok dolgoztak és izzadtak. Mi pedig menjünk ki innen, és szemléljük meg a fürdő hátsó, déli részén lévő épületszárnyat. Ezt sokáig lakónikumnak tartották, valószínűbb azonban,
hogy egy kisebb, idővel átépült, redukált fürdőről van szó, fürdőszárnyról van szó. Itt is padlófűtés volt, téglából emelt pillérecskék tartották a padlót, déli oldalán az 1882-es feltáráskor még egy kádat is felleltek, amit most csak betonból utánoztak. A fürdőnek a déli falán 1882-ben még egy ablaknyílást is megfigyeltek, 95 cm széles volt, és valószínűleg ablaküveg volt benne. Az ókori fürdőkben ugyanis ablakot használtak, sőt valószínűleg a fürdők ablakai duplán üvegezettek voltak. Most pedig elértük a fürdőnek a délnyugati sarkát, ahol most a 3. században épült közvécének, latrinának a maradványait láthatjuk. Itt a falak mentén szennyvízcsatornák voltak, ebbe a fürdőből, illetve a B utca alatt folyó csatornából vezették el a szennyvizet, és ezzel egy folyamatos vízöblítést biztosítottak a csatornák fölött lévő WC-ülőkék számára. Most ugyancsak kőlapokat látunk, amelyben egy vékony, tiszta víz számára való csatorna húzódott, egykor azonban itt fából vagy kőből készült WC-ülőkék voltak, ahol a rómaiak közösen, együtt, nyilvánosan végezték dolgukat.